Köszöntöm a nagykörút nézőit, Dombóvári Gábor vagyok, és már is mondom, hogy mi minden lesz a kulturális magazinban. Nos, a járvány miatt lemondott utazások földön, vizen, levegőben. Vajon mire számíthatnak az itthon maradni kényszerült utasok, ha már például befizették a pénzt? És mit tehetnek ezügyben az utazási irodák? Vendégünk a stúdióban Molnár Judit, a Magyar Utazási Irodák Szövetségének elnöke. Aztán egy-egy kamionnyi adomány egy-egy gyermekotthonnak a Coop Hungary jótékonysági akciójáról készült összeállítást mutatjuk meg. És boldog születésnapot, Rózsavölgyi Szalon! Az idén ugyan ünnepség nem nagyon volt, de mindenféleképpen tartottak online olvasópróbát, és versmondás is volt a közösségi oldalon. Vajon hogyan alkalmazkodott a kényszerhelyzethez a teátrum? Többek között erről is beszélgettünk a Szalon alapító művészeti vezetőjével, Zimányi Zsófiával. És vajon milyen ünnepet tett hivatalossá 1972-ben az Egyesült Államok akkori elnöke Richard Nixon? Nem találták ki még, ugye? Nos, képzeljék el az apák napját, ami nálunk is létezik, méghozzá június 3. vasárnapján, de egyébként a világban több mint 60 országban van apák napja, persze mindig más-más időpontban. Történeti visszapillantás a témában a magazin végén. Ugye megnézik ezt az adást?